Hardeia e hardai, lava, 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 lavador. Cari, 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 nas dai por pagar e um bagar. E hardeia e hardai, lava, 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 lavador. Cari, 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 nas dai por pagar. Mondhatom meg nektek, hogy azért sikerült, mert ti segítettek. Hát ha ti nem segítettetek volna, én már régen elvesztettem. Ja, így van, egy gyönyörű kórus. Erre akkor is. Egy zöggyönzsös kórus volt, de jó. Jancsikám, figyelj ide, csak a asztal alá ne veszélj el, mert sok üveg van már kezedben. Nem, nem, arra is. Már is mellé összeszem a bort. Nem is ívott. Inkább szerint. Szerintem a kis újszületre ígyunk. Ah, sikerül. Na, akinek üres a poharra. Üres a poharra. Én nem kérek, fiam. A fiam egészsége, csak egy picit, egy ilyen picit. Nézd, itt van, persze. Annyit kell, egy egész icipicit. Jó van, jó van. Hát szóval, gyerekek, az újszülőnek csak annyi, hogy erő legyen az életbe elviselni azt, amit az élet ránk mér. Légy semmi különösebb. Amit mi rám mért, azt ne ő viselje, amit ő rám mért. De amit ő rám mért, az tőlünk is függ, hogy ő belőle mi lesz. Jó, mert ezt is egészségére. Isten értesse a mi drága kis dédunokánkat. Köszönöm szépen. Akkor az egészségére. Nekem csak még unokám. Nekem dédunokám. De már ez a... Elnézést. A tónának a segítségére. Így van. Jenciként. Meg azt a tormát. Én 46. éve már töltöm be, és ha minden jó, mert júniusban 6 unokám lesz. 6. De gyerekek, az igazság az, hogy anyám le van maradva, mert neki 4 gyereke van, és 2 unokája nekem, 1 gyerekem van, és 3 unokám. Nevelem poharam a babára, a mamára, és a családra. És a kicsi fiára. Hát a babával kezdtem. Én most Rigmust nem mondok, boldogságot kívánok. És az évfelemben lesz egy kultáztató. Éljen az újszülő! Egészségünkre! Éljen az újszülő! Gyerekek, kérjük a tanács elnökét, hogy mondjon valami jót ennek a gyermeknek. Hát akkor engedjék meg, hogy tényleg ebben a nagy vidámságban nagyon sok szeretettel hadd kívánjam ennek a kis emberkének, hogy az anyakönyvbe bejegyzett neve mindig fényesen ragyogjon, és legyen nagyon-nagyon becsületes, erős, felnőtt férfi emberré. Drága kis Jenőke, én vagyok a te keresztpapád, ha bár most nem látsz engem, és nem is tudod, hogy én ki vagyok, ugye? Na, ha nem tudnád, akkor megmondom, hogy egy rendőrbácsi vagyok, és vigyázok rád, és arra vigyázok, hogy nagyon jó kis gyerek legyél. Én meg azt kívánom neked, hogy szárnyaljon magasra az életed fonala, legyen belőled Gagarin. Repülj a magasba. Azt hiszem, hogy én vagyok talán a legboldogabb mindnyájan között, hogy 5 unokám és pont 1 fiú.
én nem is tudom, hogy mit kívánjak örömömbe, de talán a legjobbat, erőt, egészséget szüleivel együtt. És most sírja. Én kívánom neked, hogy légy erős, vidám, boldog, szeresd a nőket, lépj apád és nagyapád nyomdokaira, és élje szépen az életet. A nagypapa, most a déd nagypapa. Én, mint nagy déd nagypapa, csak azt kívánom neked, amit ebben az életben nagy munkát végeztünk fiammal együtt, hogy ne legyen soha többet olyan háború, amilyen volt az osztrák monarchia idejében, és te legyél erős, és legyél olyan becsületes, amilyen becsületesek voltak a te nagyapáid és apáid. Ne vagy. Ez a gyerek tűzszerész lesz, na tovább emberek. Jó kiváltság. Jancikém, legyél nagy ember. Ki durutád. Legyél olyan becsületes ember, mint a kedves papád. Éljél sokáig, boldog legyél. Papáddal, mamáddal együtt, hát más nem tudok kívánni. Nagyon nagy ember légy. Földig érjen a lába, gyencikér, nézzél rám legalább. Géza, meg tudod fogni? Mert látom, áh, szép, hogy meg tudom. Nem volt semmi. Na most én rám került a sor. Két kukod, aznak én vagyok a keresztapjuk. Téged nem én keresztellek, nem leszek, de azért gondot viselek rád. Én csak arra kérem fel a teremtőt, olyan legyél érted, mint én, meg a édesapád. Komoly ember. Isten jó, most alszol, de meg fogod érteni, majd a felébred. Én csak ezt kívánom neked, hogy az Isten az tartson meg. Mert látok akkor benned jó valami fantáziát. Hozzám jössz, kis csillagom. Szeretettel köszöntelek téged, mint újszülöttet, a ház áldását. És kívánom a jó Istentől azt, hogy te örömmel, boldogságban, jó szerencsében éld az életedet. De azt is kívánom, mivel hogy hiányzik, jó esztergályos legyen belőled. Hiányzik. Remélem, mire te megnősz, arra már úgy megfizetik ezt az esztergályos szakmát. Hely, anyám, anyám! Kedves édesanyám! Házunk előtt szépen muzsikálok, engemet pedig visznek a torrán. Nem, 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 nem